Mit jelent számomra a Szentlélek? Újjászületést, változást az életemben. Péter apostolból indulnék ki, aki kész volt arra, hogy meghaljon Jézus Krisztusért, de amikor oda került a sor, mégis megtagadta. De mégis az Úr őt választotta ki, és egy eszköz lett az Isten kezében. És azért lett ő eszköz, mert amikor a Szentlélek őt betöltötte, akkor kész volt tanúságot tenni Jézus Krisztusról. És ne gondoljuk azt, hogy mi alkalmatlanok vagyunk erre, hisz az apostolok is kimerhetjük, vagy elmerjük mondani azt, hogy írástudatlanok voltak. És Péter apostol az első pünköstkor azért volt ő eszköz Isten kezében, mert 3000 ember tért meg. Ugyanakkor, ha a szent lelket elfogadjuk, befogadjuk, mint ahogy Péter apostol is, és az apostolok is, akkor bátorságot nyerünk. Úgy is fogalmazhatnánk, hogy merészek leszünk. Bátrak leszünk ahhoz, hogy tanúságot tegyünk a feltámadt Krisztusról, mert elfogadtuk a szent lelket, ehhez pedig egy nyitott szív kell. Harmadsorban pedig megkapjuk hozzá a kellő szavakat. Ahogyan Péter apostol is az első pünkösdi beszédében, és annak hatására 3000 ember tért meg. Nekünk is ugyan ezt kell tennünk, ha tiszta szívvel, lélekkel befogadjuk a szent lelket, a bátorságot nyerünk, alkalmasokká válunk arra, hogy tanúságot tegyünk Krisztusról. Ugyanakkor a szavakat is megkapjuk hozzá. A kellő időben, a megfelelő körülmények között a Szentlélek sugallja, hogy mi az, amit nekem tennem kell, mi az, amit nekem mondanom kell, és mi az, amiről nekem a jelen pillanatban, itt és most tanúságot kell tennem. Ehhez kérem mindenki hozzáállását, hogy nyissa meg a szívét és a lelkét, mert mindenki alkalmas arra, hogy befogadja a Szentlélek adományait.